Üdvözlök mindenkit Cél.org fegyverbemutató videójában. Ebben a videóban egy újabb Airsoft fegyvert, méghozzá egy Airsoft pisztolyt szeretnék nektek bemutatni. Az ASG STI Diet One nevezetű Colt 1911-est másoló, igen modernizált változatát. A fegyver dobozában találunk némi BB-t, találunk hozzá egy tanúsítványt, találunk a dobozban egy imbuszkócsot, ami a fegyver irányzékának az állítását szolgálja, és találjuk magát a fegyvert. A fegyver fekete teljes mértékben, a fegyver szárnya fém, tokozása műanyag, jó masszív markolathéjat és kézráló markolathéjat kapott. A fegyver működése szárnhátrasiklásos. A fegyver biztosító karja működik. szárnakasztója működik. A fegyver működtetését szolgáló CO patront, ugyanis ez CO2-es működésű, a markolathéj eltávolítása után találjuk meg. Én már előre betöltöttem egy CO2-es patront, vagy tartályt. Markolathéj visszahelyezése. A markolathéjban találjuk meg az egysoros tárat, amivel a BB-ket tudjuk tölteni. Fegyver single action működésű, ami azt jelenti, hogy felhúz, csőre tölt, és már is ebben a pillanatban le tudunk adni egy lövést. Fegyver bebiztosítva nem tudjuk leadni a lövést, fegyver kibiztosítva viszont le tudjuk adni a lövést. Fegyver igen erős, mutatom, tehát nagyon erős, nagyon masszív, nagyon erős, és iszonyat erővel rúg minden egyes lövésnél. Én azt gondolom, hogy ez a fegyver a 1,5 joule energiájú matrica szerintem igencsak kevés, mert szerintem ez ilyen 2-2,5 joule energiára is képes. Tűzgyorsasága nagyon gyors, és nagyon jól működik. A kakas belsejébe kapott egy acél gömböt is, ami ugye azt szétszolgálja, hogy a kakas nem fog szétverődni. Bebiztosítjuk, már is nem tudjuk elsütni a fegyvert. A tár az is fém, és nagyon jól teszi a dolgát. Nagyon-nagyon jó kis fegyver. Én ajánlom mindenkinek, masszív, igaz, nem igazán kompakt, de rendelkezik 12 mm szereléksínnel. Ha valaki másodlagos fegyverként szeretné használni, mondjuk egy sniper puska mellé, akkor nagyon kiváló kis fegyver. Örülök, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel, vagy lájkoljatok. Sziasztok!